Hello! Ez lett a választásom 9 év szünet után az újrakezdésre. Ez egy 350-es nagyrobogó, Zontes márkájú kínai cucc. Ma vettem át, borzasztó kényelmes. Nagyon kellemesen is megy, 37 lóerő, egy hengeres. Szerintem nagyon jól néz ki. Az én magasságomhoz majdnem 1,90-hez. Nagyon kényelmes. Van benne egérmozi, ahova ki lehet tükrözni a telefont, navit, megvilágított kapcsolók, sötétben tök jól látszik, kormányfűtés, kézvédő, hatalmas tárolóhelyek, szép a lámpája, szerintem nagyon, úgyhogy majd beszámolok róla, hogy milyen a ketyere. Sziasztok! Hello! Ez lett a választásom 9 év szünet után az újrakezdésre, ez egy 350-es nagyrobogó.